A mai adásban a brand stratégiáról fogunk beszélni, mert hogy azt láttuk, hogy nagyon sok ügynökség épít brandet, de a stratégiai munka valahogy kimarad. Én is ezt tudom alátámasztani, hogy leginkább maximum 1-2 oldalas ilyen briefnek is nehezen mondható dokumentum alapján kapják az ügynökségek a megbízást, hogy készítsenek egy arculatot egy adott cégnek vagy egy szolgáltatásnak. Erről készülünk most egy picit beszélni, hogy mi is ez valójában ez a brand stratégia, mit foglal magába, és hogy miért gondoljuk, hogy ez igenis fontos, és hogy miért kellene mindenki úgymond erre építse a branding további folyamatait. Van például a Mark Pollard féle meghatározás, hogy a stratégia az a kulcs a győzelemhez. Picit, hogyha megnézzük azt, hogy konkrétan mi is ez a stratégia, hát így egy mondatba úgy foglalnám össze, hogy megvizsgálni magát a szolgáltatást, a terméket, a piacot, a célcsoportot, a különböző lehetőséget, a kihívásokat, veszélyforrásokat és a különböző lehetőségek segítségével egy olyan pozíciót találni a terméknek vagy a szolgáltatásnak, ami által elérheti úgymond a kívánt célt, vagyis amit te is említettél, a győzelmét. Egy picit csak ismételni tudlak, mert hogy valóban ez az eszenciája a stratégiának, vagy a brand stratégiának is, hogy egyrészt találjuk meg a brandnek a célcsoportját, találjuk meg a brandnek a céljait, találjuk meg a problémákat, találjuk meg a lépéseket, amelyekkel esetleg ezeket a problémákat meg tudjuk oldani. A stratégiai tervezés ilyen kollaborációs folyamat, magával nem csak a klienssel, de magával a kliens fogyasztóival is. Nagyon élvezem a Steph Hammerlink-es meghatározást. Ő azt mondja, hogy a brand stratégia ez egy platform, amely hidat képez, vagyis összeköti a business stratégiát, a brandinggel és a marketinggel. Ezért tetszik a Steph-es meghatározás, mert hogy ő szépen kibontja azt, hogy ez egy olyan platform, és mondjuk ő a platform alatt használ egy ilyen hasonlatot, mint egy felszállópálya, hogy a branding és a marketing mint két repülő felszállhat onnan, és hogy hidat képez a brand stratégia, a hídon való közlekedés az általában kétirányú, és hogy akkor itt is működik az, hogy a business stratégia és a brand stratégia közt, és a brand stratégia és a marketing branding közt legyen információ áramlás, és hogy az egyik a másikat befolyásolja. A design megoldásoknak 80%-ába a stratégia adja az alapját, és csak 20%-a maga a kivitelezés. És ez a legtöbb, főleg itt a hazai piacon leginkább fordítva van. Egyesek úgy értelmezik ezt a vizuális identitást, hogy hamar készítsünk nekik egy logót, meg egy kis arculatot, hogy hamar tudjanak elindulni, de nincs a hosszú távú tervezés nincs végig gondolva. És hogyha már beszélsz hosszú távú tervezésről, akkor azt is mondjuk el, hogy a brand stratégia az egy valóban hosszú távú befektetés, tehát nem fog azonnal megtérülni, hanem úgy kell gondolni rá, ami ad nekünk egy keretet, amiben tudunk mozogni, amiben a brand tud mozogni, és ami mindig tud nekünk bevételt hozni. És akkor itt egy picit áttérhetünk talán arra is, hogy ehhez a stratégiai tervezéshez mik tartoznak ide pontosabban, vagy milyen feladatkörök, amelyeket jó, hogyha a stratégia során elvégzünk annak érdekében, hogy egy megfelelő brandinget és utána marketinget tudjunk ráépíteni valamire. Igen, kell látni a nagy képet. A stratégia egyenlő a nagy koncepttel, amelynek az a lényege, hogy megértsük egyrészt azt, hogy milyen termékkel, szolgáltatással állunk szemben, mi a brand célja, mit akarunk elérni, rövid távú, közép-hosszú távú célok, és hogyha ez mind megvan,
akkor például simán elkezdhetünk dolgozni a brand personán, megpróbáljuk felépíteni, és akkor itt már egy pici betekintést nyerünk a hangnembe, az attitűdbe, amivel majd fog kommunikálni a brand, és majd mehetünk tovább a kommunikációs stratégián, stb. Nekem a kedvenc részem az pont a brand personák kialakítása, és a brand personákat ne csak úgy képzeljétek el, mint egy ilyen demográfiai bontás, hogy X-ike, Pixike, fiatal felnőtt, ez és ez az év közötti itteni lakos, hanem nevet adunk neki. Megkérdezzük, hogy mit szerető fogyasztani, mik a kedvenc márkái a brand personának, és azt vettük észre, hogyha így picit személyesebbé tesszük a personákat, akkor a kliens sokkal könnyebben meg tudja határozni azt, hogy ki az ő célcsoportja, és hogy miért az adott célcsoport szegmens miért épp őt választaná. Egy jó stratégának a legerősebb tulajdonságai, hogyha kíváncsi, mert minden brand más, és minden területen úgymond kíváncsinak kell lenni, türelmes, főleg a klienssel, jó hallgató, vagyis meg tudja hallgatni a klienst, jó beszéltető, vagyis ki tudja azokat a rejtett dolgokat is fejtetni a klienssel, amire neki szüksége van, és hát jól tud prezentálni. Hallgattam egy podcastet, amit Steph Hammerling készített Joe McKinney-vel, aki a Burns Groupnak a CEO-ja, és ő mondja el, hogy az ő klienseik is néha megijednek a brand stratégiától. Azt gondolják, hogy ha nekiállunk és letisztázunk mindent, akkor az minket határok közé szorít, és nem lesz elég hely a kreativitásnak, holott éppen az ellenkezője bizonyosodik be, hogy minél tisztább eredményt kapunk, annál nagyobb lehetőség van az adott eredmények tekintetében a kreativitásnak. Zárszóként ne felejtsétek el, business stratégia, brand stratégia, branding és marketing, de ezek egymással kell kommunikáljanak, és ne jegyen meg senki, hogyha neki van egy business stratégiája, és a brand stratégia workshop, vagy nem tudom ki, hogy végzi majd, olyan eredményt ad, ami nyomán meg kell változtatni a business stratégiát. És a beszélgetés végén, ahogy megszokhattátok, most is ajánlunk egy könyvet, és ez nem más, mint Alina Wheelernek a Designing Brand Identity, aki brand stratégiával szeretne foglalkozni, annak mindenképp tudjuk ajánlani. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok, sziasztok! Sziasztok!